Found your things. Splendid. Where were they? And... is this all you found? I left so much more. Should have kept it all with you, not left it lying around. Followed some paint tracks to a necker lair. Seems the beast's made off with your supplies. Used it to paint a fresco on one of the cave walls. Looked something like a battle scene to me. Impossible. They splashed paint on the wall in a rage. Unimportant. In any case, it's a good thing you found the basic colors. Shall we? While waiting, I spied a superior spot. Mehetünk felőlem gyorsabban is. We have had fantastic luck with the weather. The light is perfect, absolutely perfect. Painting this masterpiece gonna take long? A mere 6 hours. The sun won't allow us to work any longer than that. Oh, but the time will fly by. We'll chat, swap tales. Better yet, let me down a potion. Time will definitely fly by in a state of lethargy. No need to swap tales. No, no, no. Your expression, your posture, they must be just so. You must look alive with fire in your gaze. Lethargy is out of the question. Come on, give it some thought. You could title the painting, A Witcher Lying Senselessly on the Heath. You jest. A jesting witcher. Mire odaérjük, lemegy a nap. Hát már mindjárt este van. This the place? Yes. Just look at the view. Breathtaking. The perfect background for our masterpiece. Nem tudom, szerintem ez a hegyes, ez jobban néz Pretty, I ki. guess. Now, you must carefully consider in what pose you wish to be immortalized. All right. Considering. All is ready. We may begin. Have you decided on the pose you'd like to adopt? Hát hogy néznek ezek ki? Nem tudom, hát most ez milyen? Na melyik legyen, skacó? Válasszátok ki. Én rátok bízom. Hősi pózban. Jó. Ha legyen a hősi. Maybe I could just stand, sword in hand. Ah, splendid! A heroic pose, of course. The bold warrior, his sword held aloft, ready to run at the... well, that willow over there. I will paint in a griffin later. Shall I begin? Or would you prefer to adopt another pose? Na, az így néz ki, akkor várjunk, megnézzük, hogy néz ki a többi. Nézzük meg, aztán kiválasztod, melyik volt. Think I'll lie down. At least that way I can nap while you work. The hero at rest, lying on his side, propped up on an elbow, staring into the distance, relishing a victory. I can paint in a griffin pose later. Though, naturally, a nap is out of the question. We resolved that earlier. May I begin? Or would you prefer to strike a more dynamic pose? Let me try something else. Mi lenne, ha egyébként tényleg a lóháton lenne, egy keszeg is rajta legyen? How about I be on horseback?
Aztán Roach fest kind of egy deserves to be párcikán be. immortalized too. Oh, yes, a horse. Exceptional idea. But I Miért te would lovad rather a you perch túró? atop Alexander, my mount. I've trained him to pose. Én keszeget akarom. I shall paint in the carcass of a slain De miért nem griffin lehet... later. Now, Miért nem lehet raise your keszeget? head to exude pride. Thrust your breast forward. Hát akkor Go nem on, kell. breast forward. I want to see those hocks extended. Ahem. Is the horse paying attention? May I begin? Or would you rather try a different pose? Ez 6 órán keresztül azért... Ez komoly, ha így megtartja azt a kardot. Na jó, hát nem tudom, mindegy, melyik legyen. Legyen ez a lovas, pedig keszeg, ez jobb lett volna. Vagy legyen akkor a hősies. Hát ez nem keszeg. Let me Jó, try legyen a something hősies. else. Maybe I could just stand. Ah! The bold warrior, his sword, Igen, ready to akkor run at the... keszeg sem sértődhet Well, meg. that willow over there. Lehagy I'll paint azt in a a bokrotot. griffin later. Shall I begin? Jó, kezdheted. Így Gerát sem fárad el annyira. Go ahead. Now, be so kind as to adopt that look you gave me when I first asked you to work with me. That intense scowl of an angry wild ram about to butt heads. Yes, excellent. Now, hold that. Do not budge. This gonna take much longer? Not much at all. We'll run out of daylight soon. Please, keep your head still, in the same position. Fine, I'll try. I'll also try to remember to never trust a painter again. Griffin! Yeah, I know. You'll paint one in later. Gods! A griffin! Run and hide. Dearest mummy! Ah! Bakker, kapom már megint. Hopp. Gondolom most a fákja van kiválasztva. Hoppá! De lelőhetnék amúgy. Én nem bánnám, ha eltalálnánk. Aztek! Azt, minden ide gyors. Hoppá! Uha! Tű! Kapom. Kipjél neked damage-el! Hát nem ártana valami ízét, pajzsot rárakni magamra. Melyik az? Kapd el! Nem tudom lelőni, de lelőttem. Uha. Mindjárt csak egy kicsit fosok tőle belém van egyet, és mindjárt meghalok. Megvan. A képnek annyi. Is it safe? Yeah, come on out. And no wonder no one ever came here. It was a griffin's hunting ground. De te minket támad meg? That thing Képnek scared me is to annyi death. lett? Not quite to death. You are alive. Not least because you chose a witcher to sit for you. How's the painting? It survived too? It did. But I cannot show it to you now. I never Megúszta a display kép, unfinished Ugi. work. You can see it tomorrow, after midday, where we met. I shall display it in the market square.
Monstrous beast. Shall we immortalize it in the painting? Már ő nem lehet. Amúgy is akart rá a griffet festeni, nem? Yeah, let's add it. Carcass can serve as your prop. Splendid! Interesting color palette. And the textures and the proportions. It will do. Yes, it will do. But I shall paint it in later, in my atelier. There's an excellent illustration in the Encyclopedia Maxima Mundi. I fear this specimen is, well, too far cut and chopped. Ah, very well. That will do for now. I shall polish the details later. No point struggling on in this fading light. Ah, I almost forgot. Payment for your troubles. And I thank you for saving my life. Though, in doing so, you did also save your likeness. For posterity. Hát is el lehet adni. Hoppá. Na szóval. Egyébként még valami. Hol van itt? Vörös mutagén. Hercegi gárdista acélkard, eszembe el ugye. Hol van? Gerált kardja. 43-as szinttől. Nem rossz. Hú, hát lehet, hogy Gerált kardját inkább majd kirakjuk a házba a dísznek. Mert már lassan, mire eljutok odáig, hogy felfejlesztem a rúnával, ami igazából állandóan leviszi, vagyis állandóan eltűnik. Hiába van ezen is felfejlesztve róla a bónuszok. Addigra már ezek sokkal erősebbek lesznek. Na, minden esetre... Bakker, itt még van egy kérdőjel is, nézzük már meg együttel. És ha most visszamegyünk, akkor megnézzük a bankot. De hova kiabálsz, itt ők mögötten? You, sir, are a witcher. The very one the Duchessa summoned. Guilty as charged. And you gotta be someone who wants something from me. It's like you read my mind. You see, those caves are like cellars the gods carved out for their own stores. Spacious, dry. Just some monster lives inside him. A soothsayer. Gods be kelted, a soothsayer. So, will you help? Hát attól függ, milyen szörny. De most nem... mindegy. Might help, might not. Majd meglátjuk. Depends on whether we can agree on a fee. Hát szerintem egy olyan 50-et simán ide tudsz nekem adni. My, we clearly think highly of ourselves. I don't have it. Mutat be. Well, nearly there. Well, nearly there. Hagyjuk majd 15-tel a többet. Good. Yes, so be it. Ezért amúgy, na jó. Sure. Szerencsét, hogy kell a pénz. Attól függ, milyen szörny van itt. Ha értelmes szörny, akkor nem bántjuk, nem fogom itt kilakoltatni szegényt. De ha csak ilyen folytóidércek, vagy nem tudom. De
te. Az anyád úristen, most már téged kinyírnak. Azt a... Hát várjatok, már mindjárt meghalok. Faj. Kell ezt megölni. Várj, ne nyugodjál, hát bakker, meg is tudom ütni. Hát ezért nem adott ezt ezért 500-ot kellene adnia. Meg se lehet ölni. Az igen. Hát annyira nem működik neki. Hoppá! Amit vagy... igen. Többet is sebezhetnék vele. Állj már meg! Meg tudom tudni bakker is, mert a kardom is mindjárt eltörik. Mi az, hogy ezt nem tudom? Tedd el azt a fákját. Egy ütésből leviszi a páncélomat. De akkor nem baj. Hát... Az anyád úristenét. Nem baj, folyamatosan sebzi, hál' Istennek nagy izészóban. Aztán. A mutagén fejlesztés. Hogy összehúzza magát, kis biztos. Most mit csinálsz? Ha, nem tudom mire készül, sem megyek oda. Ne! Ha. Miért nem szúrtam meg? Nem tudom, összehúzza magát. Mi a túró ez? Nincs valami olajom? Valami? Mi a hajzével belassítom? Mi a túró ez? Axival. Ezt ugye? Na most? Azaz, kapja! Hát ez így nem esett hanyat, hát itt bukmentünk folyamatosan körbe-körbe. Hát ez egy simán adhatott volna 500-at. Nem volt könnyű. Még a kardom is tropára ment. Hát az többe fog kerülni a javításra, mint amit most lesz kifizet. Mi van még itt? Mondjuk lehet azért damage-elnek már ekkora nagyokat, mert már rég páncélt kellett volna cserélnem. De nem találtam valami új páncélt. Na jó, menjünk. Még voltok még valami a másik irányba? Erre mi van? Vagy erre út vezetnek? Várjatok, már megnézem, ha már itt vagyok. Hát, ha van valami láda, vagy ilyesmi. Hát nincs itt semmi. Le van omolva, vagy nem tudom, jó? Akkor mindegy. A bakker be is este le lehet, addig harcoltam vele. How goes it, friend? So? Well,
Problem solved. Shaelmar that lived in the cave won't pester you anymore. Superb! I've gained a warehouse, and you've gained my gratitude. Igen, még vagy 1000-rel. Kérek szépen többet. Mind showing me what you're selling? Sajt. Jöhet. See you later. Azt hittem nem tölt be. Hogy hirtelen lenyomtam. Na jó. Run, Roach. Menjünk végre vissza. És már tényleg el kell mennem egy kovácshoz, javítanom is kell, meg el kell adnom a sok cuccot. El kell menni a bankba, mielőtt a házba visszamegyek, mert úgyis fejleszteni kell, és nem lesz elég pénzem. Akkor meg még egyszer meg kell járnom azt az utat. És hova megyek én? Várjatok már nem tudom én sem. Menjünk ide-vissza. Akkor először hova menjünk, bakker, várjatok. Dühös farkas, illetve dühöngő, de nem papírmunka. Beszéljünk csak a pénzünkről. Is kell. Come on, Roach. Szóval... Akkor is közelebb, ha útjelzővel megyek. Oké, én semmit nem látok, olyan sötét van. Itt ez lámpa is szemembe világít, de mindegy. Itt is van az útjelző. No, akkor ide majd el kell jönni. This is Beauclair, and everything's peachy. What is it? Got your coin, sir? And a wee gift to thank you for the trust you showed. This blade's the Reckoner. It saved my arse a fair number of times. Na, kaptunk egy kardot. Thanks, Chanfanelli. 500 We'll csak. call it even. Aztán kapunk vagy 5000-et. I'd like to apologize for the whole mingin' kerfuffle. Nem baj, ez is tök jó. Ez is szuper. Akkor menjünk, adjuk el a cuccokat. Abból is jön majd még egy kevés. Szóval ahol itt van a környéken. Jó fele megyek legalább? Hát, fogjuk rá. Reginald Aubrey has returned, not to be missed. Buy your ticket. És az a másik oldalon van vajon? Tudja, hogy a másik oldalon van. Abba ide megyünk, itt be tudok menni legalább. Hol tudok bemenni? Valahol itt. No. Greetings, Geralt of Rivia. Rather. Mind you, it's no monster hunt, but I'm sure you'll be interested all the same. I'm an armorer, see, and I've for years sold diagrams for Witcher armor of exceptional quality, Grandmaster level. Heard of them. Never seen any, though. Thought they were lost. Not quite. For I've been lucky enough to learn that their holders came to Tucson. Alas, they then perished, but I know where. I just need a partner to help me retrieve them. If you know where to look, why not get them yourself? No offense, but do I look like a rough-hewn adventurer? Besides, who would serve my clients while I romped about seeking them? No, I'd rather leave it to someone familiar with such matters. Bring me the diagrams, and from them I'll forge for you whatever you fancy. Oké. Nekem már mindenem is van.
All Mindjárt these megnyomjuk a diagrams somehow cuccokat. wound up in Toussaint? How is that even possible? Toussaint was once home to Teee-I, a legendary and now deceased elfin master armorer. Witches from all corners of the world came to him to Nem baj egyébként, forge mert their pont ugye blade, kell their nekünk mail. páncél. Heard about him. Supposed to have been the best. And thus he charged the king's ransom for his work. Witches would take difficult, dangerous work to earn the coin to pay him. Some, alas, met with misfortune, and the diagrams they carried were left to rot with their earthly Lesz remains. egy pár. Got it. Find them, find the diagrams. But how can I know where to look for their Tehát remains? minimum 4, ugye? As it happens, I learned my trade at Jensai's side. So I heard the stories of the missing witches firsthand. What he told me, well, that is what discouraged me from seeking the diagrams out myself. We must strike a deal. I shall tell you all I know. In return, once you found the diagrams, you will let me draft a copy. Where do I look for these diagrams? I know of 5 likely fallen witches, each from a different school of the wolf, griffin, cat, bear, and manticore. Which should Manticore. I start with? Hát én most macskát használok. Ez nem tudom, ja. Let's talk about the cat. A year ago, Bartolome Delaunay, the ducal armorer, asked me to confirm the authenticity of a Witcher diagram he had received by messenger. You see, at the time he was working on new armor for the ducal guard. A Witcher from the School of the Cat offered to sell him diagrams for a full set of gear. The diagrams would have been helpful indeed. The diagram you saw, was it really a Witcher diagram? Beyond any doubt. It's a shame Delaunay didn't let me draft a copy. He was quite shaken up, afraid the Witcher might simply kill him and take his coin. Possibly a well-founded fear. Soon after, Delaunay disappeared without a trace. I would have searched his former home for clues, but it has fallen into disrepair, and it is simply too dangerous there. Jó. Még ezt kérdezzük meg. School of the Manticore. Probably know the least about it, though once, long ago, wore some armor forged there. My master said the Manticores have their fortress in the Far East. A century past, one of their number came to him, a witcher named Merton. He made a poor impression on my master. He stank like a dwarfen still, and quarreled fiercely all the time. Tiensail slammed the door in his face and told him to return when he sobered up. He would conduct no business with a drunk. The Witcher, however, failed to return. Folk say he got into a booze-fueled brawl with the ducal guard. He was arrested and sentenced. Bastoy prison, where he was held, well, it's been a ruin for years. Still, you may want to start your search there. Tell me about my brother, the wolf. His name was Aton. I remember him well. My master liked him, helped him find a safe, yet well-paid contract. A few years ago, an archaeological expedition arrived in Toussaint from Castel Gropian. They questioned my master about the elfin ruins at Termes. He warned them of the danger there and recommended they take Aton as an escort. What kind of danger did he mean? Any idea? Legend claims wraiths haunt the chambers beneath Termes. I cannot say if there is any truth to this, but both the scholars and the Witcher disappeared without a trace.
Na jó, hát igazából, ha nem muszáj mondjuk ezeket úgyse fogom. Mindjárt megható, hallgassuk meg. The Griffin. Nem fogom mindet What can you tell me összeszedni. about him? He came some 200 years ago, Bár a but farkas az my még master érdekelne. remembered him well. This Witcher was Ma not meglátjuk. stripped of emotions, you see, as Útba his esik el. colleagues were. He had taken on a contract at Fort Usa and required Majd better valamikor. gear. He showed my master his diagrams, paid a deposit, and was never seen again. Apparently he rode off one night from the fort, never to return. Any idea where he went? No, it said he left in a rush, so he may have left something behind. Only ruins remain of Fort Usa, but you may wish to search them. Tell me more about the bear, can you? He appeared shortly after Master Tiensail took me on as his apprentice. I remember the bear-head medallion that hung from his neck. I remember a towering witcher who haggled like a fishwife. Witchers never have too much coin. True, this one clearly was not wealthy. But he pledged to bring us coin after he completed a contract at the Tufo vineyard, where a building had just collapsed. Time passed, the bear never showed, and my master sent me to the Tufo estate. As it turned out, the Witcher had indeed accepted a job. Yet that was all they heard of him, and that is all I know. Jó. What do you have on offer? Na, megtudtunk mindent. Úgyhogy, bakker. Hát na, csak ide mindet. Várjátok, ezüstkard, ez is egész jó, viszont ugye csak egy rúna hely van benne, és csak 3-ra lehetne rakni majd valamit. Úgyhogy egyenlőre ezeket eladjuk. Hoppá, az még erősebb volt, mint ez, de mindegy. Biztos, hogy nem adjuk el. Jó, ezek is akkor mehetnek, majd csinálunk páncélt, ha megvannak ezek. Mondjuk ez stiga. Az még jobb, még ennél is. Mondjuk az is csak 2-es. Ezt megkaptuk, de ez rosszabb, ami van. Szám szerint nem kell. Meg ez sem. Ez még lehet, ez pedig nem. Nem tudom. Jó, az maradjon. Jó, nem kell ez semmi. Ja, hát mondjuk... Nem tudom, ezüstkardból van-e valami jobb? Mindegy, maradjon még ez is. Jó, adjuk még el akkor a... Bónusz tapasztalati pont szörnyekért. Ugye az van most. Mi van most? Szóval az a szörnyekért. Nem az van most Keszegen? Mindegy, emberekért ugye ezt meg kellene hagyni. Szerintem az van Keszegen, úgyhogy ezt is eladjuk. Jó. Vagy nem, most már a király griff, vagy mi a túró van rajta. Na mindegy, mert azt vágta utoljára, szerintem automatikusan felrakta. Ez az izé volt, amit eladtam. Az óriásnak a feje, vagy mi a túró, amit legelőször, mikor ide jöttünk Tuszánba. Ugye le kellett csapni. Javítás. Az kell nekem. 409, látjátok? Többe kerül javítás, mint amit adott nekem a csávóka. Tudtam én. Jó, bár ebben ugye benne van a páncél is. Jó, igazából akkor ennyi. Farewell. Good luck.
Na, nagymesteri farkas iskolai felszerelés, wow! Nagyon jó. Meg a medve, meg minden is. Jó, hát amint meg lesz a recept, meg minden. Manticore, arra is kíváncsi vagyok. Ezt a 3-at majd megnézzük valamikor, megkeressük. A macskát, meg a farkast, meg ezt a mantikort. Jó. Na most akkor ezzel meg vagyok. Hova akartam már menni? Ide először is. A házunkhoz, igen, hogy fejlesszük tovább közben. Hova kell? És mi van itt még? Tufói szörnyeteg, mennyből a marha, és 30 üstvág, beszél megbízó kiírójával, csak egy maradhat. Mik ezek? Gwint. Gyűjts össze, hát messze vagyok attól. Mindegy, volt itt valami bunyó is. Ez melyik volt? Jó, az összeset, hát hogy ne. Jó, valamit majd még talán megnézzük. Ja, itt van. Tudom, ezek hol vannak. Majd még ebből egyet megnézzünk. Itt is lesz majd a városban. De sajnos nem sok idő van, hosszúban nem akarok belekezdeni. De megnézzük akkor a házunkat. Még ott is lehet valami. Feltéve, ha emlékszem, de valami... Aha, itt is van. Nézzük, hogy mi történt. Lehet jó lenne nappal, vagy reggel legalábbis körbenézni. Cheap shenanigans. I can't see a thing through these cataracts. Sonny, is that you? Na, itt is van az asztal. Ezt már szeretem. Tessék. Köszönjük ő egyből. Nincs az asztal. Szuper. Meg is van. Nézzük, mi történt ide bent. Na. Hát azért... Azért szebb lett. Csak villanyt elfelejtettek rakni. De amúgy jó. De komoly. Fegyverálvány. Ha, és ide raktam. Ugye az egyik kardot már. Aha, a macska kardot. Acél. És ezt is ide rakom szerintem, mert ugye ez kevesebbet csak ez a picikét, úgyhogy jó lesz itt. Amit nyertünk a lovagi tornán. De tényleg el kell menni a képért, új ideket van a festni a fenébe. Na mindegy. Szóval nem, úgy de jól néz ki. Várj, hagyj nézzek körül. Tök jó. Trófea. Ide nem tudom milyen trófeát lehet egyébként rakni. Meg könyvek, azok most nem érdekelnek. Ha bár az összes könyvet, ha ki lehetne rakni, kiraknám. Igazából csak ugye meg lehetne nézni, ami nálam van. De most azt már megnéztük múltkor. Jó, hol a csóka? Itt állt előttem, ott van. Renovations coming along all right, Barnabas Basil? Superbly, sir. General refurbishment has been completed, and I took the liberty of adding 2 racks, each upon which you might hang weapons and armor, if you've some pieces you'd like to display. Likewise, I have prepared a few spots in which new paintings might be hung. In other news, the laborers dusting out the cellar have made a most unusual discovery. I believe it's something you'll wish to see. Jó.
Nézzük meg. If you say I should see it, I'll go see it right now, BB. BB. Go up to any knight and shout, "The beast!" Strange. Something behind this wall, I think. Wow. A laboratory. Must have been an alchemist at one time. Na jó, köszönjük szépen. Abban átköz szörnyekből nyert mutagén alapvető például átalakíthatsz, hogy idéz mondani egy kisebb zöld mutagénné. Én pirosat szeretnék. Zöld mutagént fejleszted. Oké. Tehát akkor ebből, nagyon jó, na hát ezek, na, abban a pillanatban jöhet mind a kettőt. Így van. Ezek se kellenek egyébként. De várjál. Ebből most 65 kisebb izét fogok kapni? Aha, 4x4. Az durva. 6, az igen. Jó, köszönöm szépen. Ez nagyon jó. Mert akkor most... Hol van? Egám. És... is van. Tudok csinálni valamit. Így van, és akkor lesz nagy. És akkor már mi kellett nekem? Hány darab az izéhez? Hol van ez a karakter? Ugye még egy, ide meg nem tudom mi kell. Hol van? Jó. Akkor jöhet. Ezért kár volt képességpontot ellőnem, de mindegy. De meg már 3 is kell. Bár mondjuk nem rossz ez. De ez jó volt, hogy megismérgezte, ez pedig nagyobbat sebez. Amúgy szerintem ez jöhet. És hogyha már ez itt jött, és ide raknék egy pirosat, ha majd valamit megtanulok, mondjuk majd ezt megtanulom, és az is elérhető. De hogyan szerzek ennyi XP-t? Hát, bakker. Amúgy igen, itt írja a karforgatás, ugye piros. Az alá van húzva már karforgatás és jeleknél is, tehát ide már majd lehet pirosat, kéket, és akkor ide lehet már mindenféle narancssárga színbe belerakni mindent például, ha ezt megtanulom. Jó.
Mert ugye ezekhez is képességpont kell eleve, hogy ugye idáig szerintem, hogy ugye ez már 3, ez ki tudja mennyi, vagy 4, vagy megint csak 3, tehát nem is lépek el. Bakker, nem is lépek már ennyi szintet, meg még ugye tanuljak meg ezekből is, ha ki akarok rakni itt valamit. Hát itt Sanyi küldi, vagy van. Na minden meglátjuk, tök jó. Végül is, hogy ezt megtaláltuk. Ide meg majd páncélokat lehetne rakni. Megcsináljuk a 3 nagymesteri ízét, akkor ide kirakjuk, és akkor majd váltogatni lehet. BB, know anything about the laboratory in the cellar? One of the previous owners take an interest in alchemy? A laboratory? Alchemy? I know nothing of it. But I understand that to a witcher this must be a very intriguing find. It is. It was walled up. Equipment's pretty ancient too, so it must have belonged to someone who lived at Corvo Bianco before you started working here. Whoever it was sure knew their stuff, though. Got dragon glass vials and flasks, stills, sublimators, vengerometers. Forgive me, sir, but I fear I don't follow. Just saying, it's top-notch equipment. True masterpieces of craftsmanship for use in alchemy. Brewing a concoction with this stuff versus doing it over an open fire? Well, there's no comparison. Then I am all the more delighted you discovered it, sir. Lehet vele játszani. BB? Funny you should Akkor nem is ask, sir. láttam. I was quite adept in my younger years, but that was so long ago. I fear I've limited my interest to collecting now. Most mindenki örömére tudom, hogy ezt vártátok már egy ideje, hogy végre újra kártyázzak. Mind showing me what you got? Not at all, sir. Gyorsan megverjük, hát ad egy jó kis A lapot. round or two, perhaps? May the best man win. Do you wish to play against any particular faction? Utána megnézzük, hogy mit tudunk még alakítani. Vagy ez most mi ez? Vagy nem ad nekem lapot? Hát kivel játszál? Mindegy kerül sorba. Játsz Skelligével, hát ha megtudjuk, hogy Skellige mi seems van most még. appropriate for you. As you wish. Would you prefer I use my strongest deck or a weaker one? Volt legerősebb be, hát hogy ne? Akkor lehet vele gyakorolni ellene a nagy izére, majd a versenyre. At your surface, sir. Well then, let us play. Tuti megszívom, ezt kikapok, de akkor lehet, hogy nem is ad lapot. Csak játszani lehet vele. Ez jó, ez is jó, ez is, jó. Hát lehetne több. Nem tudom, neki szerintem, nem tudom, ez Kelligének nincs sok kémlapja. Ha van is, tuti, hogy csak a hős, az nem kell, hát ez még pont nem kellett volna. Kémet szerep, akkor ezt ide adja a másikat. Nem mindegy. Na itt van, hát ha lerakja a nem tudom mit, hogy medvévé változzon, meglátjuk, hogy milyen. Hát nem kémet adott. Na, itt a gomba. Ó, ott a medve. De durva, 16. Azt te komoly. Tehát 8 pontjuk lett a 2-esből rögtön. Sorban lévő berzselke lapok átváltoznak. Tehát ugye, hát nem ezt a lapot kaptam meg, de ugye kaptunk egy olyat a, nem tudom már, hogy hívjáktól, ami ugyanezt csinálja. Sőt, annak még talán még támadó pontja is volt. Ez komoly. Na, igen, erre a kémlapjára gondoltam, hogy ezt utinála lesz, hát egyértelmű. De ezt egyébként sem tudtam volna felvenni az álcalappal. Bakker. Az mi? Az mi? Ezt most el tudom pusztítani? Hát
Hát az ostromegység az eleve eddig sem nagyon működött normálisan, de a közelharcokat el kellene, hogy pusztítsa, úgyhogy nagyon remélem, hogy az off-os lesz, úgy van. Jó. Dandelion kirakja. Jó, igazából nem tudom, mit rakjunk le. Mondjuk egy ilyet. Uha, jönnek a hajók. És mindegyik fel... Jaj, azt hittem. Jó. Azt nem duplikálódik még nekik is a pontjuk. Hát ezt most meg kellene nyerni. Ó, passzolt. Oké. Jó, viszont ha ezeket duplikálom, az 12-t ér, úgyhogy muszáj vagyok. Hát őt lerakni, nincs mese. Nem rossz ez a lap, hogy még 2-t rögtön kivesz. Na jó. Hát nem tudom, nézzük mi van. Az a baj, ha lerak egy ilyen mocsári akármit. Bazd meg. Elfelejtettem ennek mi a képessége. Most visszarakott mindent a pakliba, így nem tudom Jennifernek a élesztő képességét kihasználni. Ó, hogy rohagy meg, együtt kellett volna raknom, csak elfelejtettem, hogy ezt ő tudja. Megint megszivatott. Ajaj, baj van. Nagyon nagy baj van. Ó, hagyjuk már. Ó, hát ez bukó. Mondjuk így egy fokkal jobb. Meg ki tudtam mondjuk használni. Passzolt. Jó, nyugi. Akkor ezt elnyomjuk. 3 pontot legalább veszített. Éppen hogy. Éppen hogy. Jó lapok ezek egyébként. Ezek a skerigeiek. Congratulate you on your victory. Shall we continue? Nem, elég volt, köszönöm szépen. Nem adsz nekem lapot, akkor kapd el. Maybe later. Got something I need to do right now. As you wish, sir. Na nézzük, mit tudunk még javítani, meg mennyibe kerül. Starting to really like this place. Maybe we should keep going. Refurbish some more. What do you think, BB? As you wish, sir. Shall we see to the house or the grounds this time? Hát mindegy, mind a kettő jó lehet. Vagy kell. Mennyibe kerül? Feels like by investing a bit of coin I could make the house more functional. Indeed, momentum is best maintained once established. Now that we've finished the general renovations, you might begin to consider such things as a new bed, or additional armor stands, or weapon racks. Also some new furnishings, and a fresh coat of paint on the walls would do much to improve the guest quarters. Vakker. Jó, hát mondjuk ez pont nem kell már most szerintem egyenlőre. Meg ez sem. Hát egy ágyat az jöhet. De remélem csak egy 1000-es lesz. Excellent idea. In your profession, rest is supremely important. But say the word, and I shall order you a bed from the carpenters who craft comfort for the court. Jó. Great. Álló képesség bónusz. Think I deserve one at my age. True indeed, true indeed. I shall send a runner at once. The bet will be in place by this time tomorrow. Is there anything else you require, sir? Was wondering about the guest room. Not that I'm expecting company, but... Oh, but that is immaterial. All self-respecting hát ez kell, ha véletlenül Zabóka vagy valaki erre jár. What if someone were to drop by unannounced? Jöhet. Yeah, sooner we start on that the better. I can tell a man of action immediately. I'll see to it myself. The room shall be ready in 2 days, in my opinion. No. Is there anything else you require, sir? Képet kellett volna még, páncél, nem, az most nekem nem kell, vagy nem tudom. Csinálnak ezek valamit? Could use another weapon rack.
Got some interesting pieces. I know of a carpentry shop in town which crafts the humblest. Most 500, jó? Fine. Of course, at what? Jó. Is there any... Még valamit. Along the path. I agree. Akkor hozzákezd is egy dupta. Yes. It goes without saying, sir, that it... Köszönjük By szépen. this time tomorrow, there... Jó. Is there anything... Nem baj, anything elnyomom. else Ugye you ugyanazokat require, sir? mondogatják. Na a környezet, nézzük, Starting hogy to mik get into vannak. this whole renovating thing. I must... What a splendidly wise idea. Now that the general refurbishment is done, why not see to the grounds? Perhaps Jöhet. renovate the stables, or return Madame Boleus's garden to its former verdancy? You know, Roach, my horse? Well, we've been through a lot together. And since I've finally got a decent place to stay, I think she deserves one too. Oh, a sturdy stable testifies to a most honorable owner. Just say the word, and I'll have them start working on it at once. My Roach deserves the best. Have them refurbish the stables. I shall get to work at once. Yet finding workmen and completing construction takes time, though likely no more than 2 days. Will Jó. you be needing anything else, sir? So, sometimes I have to brew a potion, but I can't find the herbs I need growing anywhere nearby. Well, you're in luck, sir. The flower garden, once kept by Madame Nina, Monsieur Boleus's wife, seems the ideal place to cultivate herbs. In fact, it's roomy enough to plant shrubbery. Jöhet. Good idea, but The idea is yours. Will you be needing anything? that's all for now. Na mindent fejlesztettünk. Oké. Szuper. Most, akkor még gyorsan elmegyünk a porcéshoz. Megverünk valakit útközben, aki verekedni akar. Igazából már így is idő van, de nem baj, gyorsan megcsináljuk. És mert ezek az itt van nem messze. No, nézzük ezt a porcint. Már vártam egy napot, hát már hova várjak? Itt vagyunk. Witcher? Was that truly necessary? Hello? Nuts, what are they, chopped liver? You must loosen up, else you'll pop a cork. Éjszaka? Inkább este, hogy ne lássanak semmi? Greetings. Geralt, there you are. So, our painting. Are you pleased? Is it to your liking? Do tell. Not exactly what I imagined. I believe I posed with all my clothes on. Clearly remember that, in fact. Some other details are off, too. Invalid as a criticism. I depicted you in a more flattering state. The painting has drawn crowds, aroused a great deal of interest. Can see that. Anyway, some advice for the future. Warn your subjects about your intentions. Your next model might not be so forgiving. You don't like it. I'm hurt. Perhaps you'd care to buy the painting. Megvenni, add ide ingyen. Given our rapport, I shall take a loss. For you, I'll part with it, I will, at a special price. 1000. Jó, hogy kap be. Mindegy, elvisszük. Why not? It'll make an interesting memento. Though I'd hardly call the price a bargain. Indeed, few have the sophistication to appreciate my technique. I sometimes go... De hol a griff? Azt nem is néztem. All right. At least this way I'll be able to control who sees it. Thanks. Na, legalább majd ki tudjuk rakni a falra. Everything's peachy. Nem tudom, oda a hálószobába. Vagy nem szóval rakni. Nature's rather handsome.
Jó. Megvan. Meg lehet nézni esetleg? Ott vannak. Hát jó ég. De mondjuk a táj az jó lett. Ott volt a hegy, de ott nem is hegy volt, ahol álltunk, hanem izék voltak. A hegy az pont arrafele volt, ahol a csávók állt, nem? Na mindegy. Jó. Meg kirakjuk valahol. Akkor ez pika. Jó, és akkor itt volt a... Amit elfelejtettem, még volt ez a bunyós. Ha? Melyik van itt közelben? Egyet nézzünk meg. Mit itt ezt? Hát vagy tök mindegy, itt egyenesen jó lesz az. Melyik az? Húzzál már fel, jó. Most tudunk át tudunk menni. Éres szájat kell legyőzni. The jaw-dropping Mancomb awaits a challenger. Witcher, do you wish to jump in? Considering it. So you're not surprised. Consider this as well. Here, intellect counts as much as strength. You see, Mancomb is no ordinary fighter. Fine, let's start. Oh, my knees quake like a carnival rattle. Let's get on with this ridiculous battle. I'm a top taunter, the best around, not one to be beaten by some inbred hound. Your taunts? I've heard dogs retch things more profound. Hear how pathetic and stupid you sound. Well, how then is this for a clever tongue twister? You're a bum-botching, blackened, bile-filled blister. Think you're confused. That sounds more like your sister. I'm immune to disease, but even I'd die if I kissed her. You aren't worthy to empty my sister's bedpan. You mange-ridden mutant, not even a man. Now I know how you do it. Just annoy your opponents to death. Let's end this pitiful farce. You, Witcher, are the dullest man alive. Put up your guard. Finally. Hogy kell védekezni? Kapta. Hoppá, hoppá. Na nyugi, nyugi. Hoppá. Hoppá. Az a nyelvű isteni. Baj. De amúgy védekeztem, vagy nem? Már rossz gombot nyomtam. Nem, jó lett az. Azaz, hagyadjuk neki, mert azt hiszi még megverhet bakker. Azon, még egyet. Úgy van. Egy kapta. Bum! Hoppá, azt hitted mi? És még jön? Egy jobbos. Nem, azt anyád úristeni. Hoppácska, hoppácska. Na még egyet. Ezért sebeztek. An unprecedented contest. Though walloped in the battle of wits, the Witcher still managed to beat Mancomb. Remekeltem, hát remekeltem. We've never seen this before. Már meguntam. 2 more champions to defeat before you can challenge the Maestro. Still Waters is to be found in Oatville, not far from Mountebank Alley, while Colossus fights in the largest courtyard in San Sebastian.
Hát az nem most lesz, kacok, majd a legközelebb. Na, de viszont hát itt is lesz egy küldi rögtön. Jó, hát lesznek itt még, itt most szépen le is mentjünk. És majd innen fogjuk folytatni legközelebb. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Remélem tetszett nektek ez a rész is. Nem láttátok volna az előző részeket, akkor YouTube-on vissza tudjátok nézni őket. És azt hiszem azért egész jó volt, bár most főküldit ugye nem vittem, de még nem is akarom, igazából meg fogjuk csinálni a kis mellékküldetéseket is, mert kíváncsi vagyok rá, hogy milyenek. Úgyhogy a legközelebbi részben is igazából szerintem ezeket fogom folytatni, de szerintem tök jók, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy tök rá, hogy gyertek majd. De akkor is jöttek, hogyha nem. Holnap, ha minden jól megy, illetve nem, mert holnap nem lesz stream, de holnap után, pénteken fogjuk folytatni az Oddworld-öt, ott a Rapture Farmon, hát remélem, hogy sikerül kimenekíteni és megmenteni mindenkit, úgyhogy remélem majd ott találkozunk. Hát is köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok, köszönöm szépen a követést, és hát további szép estét kívánok nektek. Sziasztok!